Mi is ez a fekete lyuk valójában? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon arról fogunk beszélni, hogy mi történik akkor, ha a világmindenség, amiben élünk, valójában egy fekete lyuk belseje. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Szó, fekete lyuk. Már maga a szó is bajós, ugye? Olyan, mint egy kozmikus csatorna fedél, ami alá beesve nincs visszaút. De mi is ez pontosan? Nem ördögösség megérteni, csak egy kis bátorság és képzelőerő kell hozzá. Először is a fekete lyuk nem egy lyuk, mint amit egy asztalon fúrnánk. Nem egy rés a világ szövetén, amin átpottyanunk a semmibe. Inkább egy extrém téridőgörbület. Egy hely, ahol a gravitáció annyira durván elhajlítja a téridőt, hogy semmi, de semmi nem tud megszökni belőle. Míg a fény sem. És ha a fény nem tud kijönni, nos, akkor már élthető a neve, fekete. A fekete lyuk középpontjában, amit a fizikusok szingularitásnak hívnak, a tér és idő szabályosan összegabajodik. A matek itt megőrül. De van egy határ, egy pont, amit ha átlépsz, véged van. Ez az eseményhorizont. Egy láthatatlan gömbszerű felszín, amin túl már nincs visszaút. Ha ezen belőle kerülsz, akár fénysebességgel is próbálhatsz menekülni, a gravitáció győzni fog. És itt jön a csavar, az univerzumunknak is van egy horizontja. Egy olyan határ, amin túl már nincs visszaút, amin túl nem látunk, mert a fény onnan még nem ért el hozzánk azóta, hogy a világegyetem megszületett. Ezt is gyakran hívják kozmikus horizontnak. De ez nem egy szilárd fal vagy burok, inkább csak egy határ a megfigyelhetőségben. Most képzeld el, egy fekete lyuk határán túl nem látunk, mert a fény nem tud kijönni. A világegyetemünk határán túl pedig nem látunk, mert a fény még nem ért oda. Véletlen ez a párhuzam, vagy valami mélyebb összefüggésre utal. Már most érezzük, hogy ez több, mint egy kávéházi elmélkedés. Egy fekete lyuk mérete, vagyis az esemény horizontja egyenesen arányos a benne lévő tömeggel. Ha kétszer annyi anyagot gyűrünk bele, kétszer akkora lesz. Ez nem is olyan meglepő, igaz? A furcsaság ott kezdődik, amikor valaki kiszámolta, ha az egész univerzum összes anyagát, minden csillagot, galaxisport, nyughatatlan gázfelhőt benegyömöszölnénk egy fekete lyukba, akkor az pontosan olyan méretű lenne, mint a világegyetemünk. Nem hasonló, nem körülbelül, hanem pontosan olyan. Na itt kezdik kapkodni a fejüket a tudósok. És most képzelj el egy háromdimenziós lyukat, amit nem csak felülről, hanem bármilyen irányból meg lehet közelíteni. Ebbe nem belenézel, mint egy kútba, hanem belezuhansz, mint egy téridő labirintusba. A téridő önmagába zárul, mint egy csigaház, és ami bent történik, az a külvilág számára láthatatlan. Olyan, mintha a fizika maga fordítaná le a privát szférát. Itt belül csak mi tudjuk, mi van. Minden fekete lyuk egy külön történet. Egy külön univerzum a világ peremén. És ez az univerzum, amiben mi élünk, lehet, hogy egy ilyen történet főszereplője. Egy új téridő születése egy másik világ mélyén. Ez lenne hát a fekete lyuk. Nem pusztán egy elnyelő szörnyeteg az űrben, hanem egy ajtó valami másba. Egy zárt világ, ahol új szabályok uralkodnak. És ha a fizika valóban azt mondja, hogy minden adat, a tömeg, a forgás, az energia tovább öröklődik a túloldalra, akkor bizony érdemes lesz a következő kérdést is feltennünk. Vajon az univerzumunk valóban akkora, mint egy fekete lyuk lenne ekkora tömeggel? Vajon az univerzumunk valóban akkora, mint egy fekete lyuk lenne ekkora tömeggel? Azt hinnénk, az ilyen kérdéseket csak kávéfoltos jegyzetlapokon firkálgatják filozófusok vagy sci-fi írók. Pedig nem. Ez egy teljesen komoly fizikai kérdés. És a válasz? Nos, elég hátborzongató. Vegyük elő a jó öreg fizikai képletet, ami megmondja, mekkora lesz egy fekete lyuk az adott tömeg alapján. A tudósok ezt úgy nevezik, Schwarzschild-sugár. Ez az a méret, amire ha összenyomnál egy objektumot, akkor fekete lyukká válna. Ez a szakadási pont, ha úgy tetszik. Most pedig játsszunk el a gondolattal,
pusztán matematikai alapon, hogy mennyi lenne egy olyan fekete lyuk sugara, amely tartalmazza az egész megfigyelhető világegyetem tömegét. A meglepetés. Ha kiszámolod, pontosan akkora méretet kapsz, mint amekkora az univerzumunk megfigyelhető horizontja. Hogy mennyi ez? Körülbelül 46,5 milliárd fényév. Ekkora távolságra van az él, már amennyiben van ilyen. És ennek a térfogatnak az átlagos sűrűsége teljesen egyezik azzal, amit egy fekete lyuk esetében várnánk. Ez már nem csak egy érdekes egybeesés, hanem egy bivali erős. Olyan, mint amikor valaki teljesen véletlenül megjósolja a lottószámokat, és aztán újra, és újra. Egy bizonyos ponton már nem lehet csak a szerencsére fogni. Természetesen nem arról van szó, hogy most valaki szó szerint beleugrott egy hatalmas fekete lyukba, és aztán kinézett az ablakon, hogy hello, ez itt az univerzum. Ez nem egy sci-fi film, ahol a fekete lyuk végén neonfelirat villog. Welcome to Cosmosland. Ehelyett arról van szó, hogy az univerzumunk fizikai paraméterei, a mérete, a sűrűsége, a tágulási üteme matematikailag egyeznek azzal, amit egy fekete lyuk belsejében látnánk. És ez azért para, mert ha ezek a számok stimmelnek, akkor vagy egy óriási kozmikus véletlen áldozatai vagyunk, vagy valami mélyebb szerkezeti igazság rejtőzik itt. Olyan, amit még nem látunk tisztán, de ott vibrál a háttérben. Mint egy zavaró hang a rádióadáson, amit a fizika szeretne értelmezni. Mert gondolj bele, ha az univerzumunk tényleg megfelelne egy fekete lyuk méreteinek és sűrűségének, akkor lehet, hogy nem kívülről figyeljük a világegyetemet, hanem belülről éljük át. Mi vagyunk a másik oldalon. Mi vagyunk az a valami, ami egy másik világban beleesett egy fekete lyukba, és most itt tágul, forog, csillagokat szül, galaxisokat keringet, életet álmodik. Ez nem bizonyíték, de nagyon is jogos felvetés. És pont az a fajta kérdés, amit a tudomány nemhogy elutasítana, hanem ünnepel. Mert ezek a kérdések visznek előre. Ezek azok, amik nem hagyják nyugodni az elméket. Nem azért, mert biztos válaszokat kínálnak, hanem mert új kérdéseket szülnek és új távlatokat nyitnak. Szóval, ha legközelebb valaki azt mondja, a világ egy fekete lyuk belseje, ne nevess ki azonnal. Lehet, hogy épp egy doktorandusz van mögötte, aki ezt pontosan kiszámolta. Vagy egy kíváncsi gyerek, aki csak azt kérdezi. És mi van, ha tényleg így van? Forgás mindenütt. De mi hajtja? Van valami, ami szinte mindenhol ott van az univerzumban. Nem a csillagfény, nem a vákuum, és nem is a sötét anyag, hanem a forgás. A galaxisok forognak, a csillagok forognak, a bolygók, az üstökösök, a holdak, mindegyikük egy nagy kozmikus tánc résztvevője. De felmerül a kérdés, ki vagy mi indította be ezt a táncot? A hétköznapokban azt gondolnánk, hogy ha valami forog, akkor valami más megpörgette. Egy lendület, egy impulzus, egy kicsi kezdőlökés. De az univerzumban nincs kéz, ami meglöki a galaxisokat. Nincs kozmikus táncmester, aki beállítja a koreográfiát. Vagy mégis? A válasz a fizikában keresendő, méghozzá egy gyönyörű törvényben, a perdület megmaradás elvében. Ez azt mondja ki, hogy ha egy rendszernek van valamilyen forgása, bármilyen kicsi is, az a forgás megmarad. Sőt, ha az adott rendszer zsugorodik, a forgása felgyorsul. Ezt mindenki látta már, aki figyelt egy műkorcsolyázót. Amikor a korcsolyázó behúzza a karját, a forgása gyorsabbá válik. Ez nem varázslat, ez fizika. Ugyanezt történik akkor is. Amikor egy hatalmas gázfelhő összeomlik, hogy egy csillag vagy bolygó szülessen belőle. Még ha csak egy egészen kicsi örvénylés van benne, az az összehúzódás során felerősödik. Ezért forognak a bolygók. Ezért van, hogy a galaxisok lapos korongokká lapulnak, mint a pizzatészta, amit a séf a levegőbe dob. Na de itt jön a csavar. Ha ez a sok forgás mind külön-külön keletkezik,
akkor nagy léptékben véletlenszerűnek kellene lennie. Egyes galaxisok jobbra forognának, mások balra. Egyes rendszerek pörögnének, mások ellenkező irányban. Mint amikor véletlenszerűen feldobálsz pénzérméket, nagyjából fele-fele arányban esnek fejre vagy írásra. Igen ám, de most úgy tűnik, hogy ez mégsem teljesen így van. Egy friss vizsgálat, amely néhány száz galaxist vizsgált meg. Azt találta, hogy azok kétharmada az ellenkező irányba forog, mint a tejútrendszer. Ez nem 100%, de túl sok ahhoz, hogy csak véletlen legyen. Mint amikor valaki 10 pénzérmét feldob, és 9-szer ugyanazt kapja. Gyanúsan jól dob. Ez bizony azt sugallja, hogy az egész univerzumnak lehet egyfajta nettó forgása. Mintha nem csak az egyes galaxisok táncolnának, hanem maga a táncparkett is forogna. Mintha az egész téridő be lenne pörgetve. Mint egy hatalmas kozmikus jégpálya, amin minden mozgás egy irányba csúszik. És ez az, ami igazán furcsa. Mert az elméleteink, különösen a nagybum szimmetrikus kezdetét hirdető modellek éppen az ellenkezőjét várják. Egy ilyen kezdetben a világ minden irányba egyszerre tágul. Minden perdület helyi, nincsen globális irány. Tehát ha most mégis azt látjuk, hogy van, ami mégiscsak forog, akkor meg kell kérdeznünk, mi hajtotta be ezt az univerzumot? Mi volt az az első lendítés? És ami még ijesztőbb, mi van, ha nem is itt volt az? Mit jelentene, ha tényleg forogna az univerzum? Ha kiderülne, hogy a világegyetem valóban forog, nem csak helyi, hanem globális értelemben is, az olyan lenne, mintha kinyitnánk egy ajtót a fizika mély rétegeibe, ahol már nem érvényesek a megszokott szabályaink. Ez nem egy kis módosítás lenne a modellben, hanem egy egész paradigma mozdulna meg. Kezdjük azzal, miért lenne ez egyáltalán meglepő. A jelenlegi kozmológiai elméleteink, köztük a híres általános relativitás abból indulnak ki, hogy az univerzum nagy léptékben homogén és izotróp. Ez azt jelenti, hogy nincs kitüntetett irány, és minden pont egyforma. A világegyetem minden irányban nagyjából ugyanolyan. Olyan, mint egy tökéletes leves. Minden kanál ugyanazt az ízt adja. De ha az univerzum forog, akkor hirtelen lesz egy kitüntetett irány. Egyfajta kozmikus északi sark. És ez mindent megváltoztat. Mert a forgás nem egy kis zavar, az egész téridő szerkezetét megcsavarja. Olyan, mint amikor egyenes fadarabokat dobsz egy vízörvénybe. Mindegyik elkezd forogni az örvény irányába, akárhonnan jöttek. A téridő maga lesz az örvény. Ez nem csak filozófiai kérdés, hanem mérhető hatásokat is okozhat. Ha van globális forgás, az például befolyásolhatja a háttérsugárzás eloszlását, hatással lehet a galaxisok eloszlására, és akár az idő múlására is. Igen, jól hallottad, a téridő forgása befolyásolhatja az időt is. Egyes elméletek szerint, ha elég gyorsan forog az egész univerzum, akkor időhurok is kialakulhat. Olyan pályák, amelyeken visszatérhetsz önmagadhoz. Vagyis. Az időgép lehetősége nem is teljesen kizárt, legalábbis a matematika szerint. Most kapaszkodj meg. Ha a világegyetem tényleg forog, akkor az valahonnan ezt a perdületet meg kellett, hogy kapja. Csak hogy a nagy bum, vagy ahogy a régi módi tudós mondaná, az ősrobbanás egy szimmetrikus tágulással indult. Nincs benne semmi, ami bármilyen irányt erőnyben részesítene. Akkor hát honnan ez a mozgás, és itt kezd el vibrálni a gondolat, amit eddig talán csak suttogva mertünk kimondani. Mi van, ha a világegyetemünk nem egy zárt, magában keletkezett rendszer? Mi van, ha örököltük a perdületet? Mint amikor egy üstbe beleöntöd a levest, és az forogni kezd. Nem azért, mert belülről jött a mozgás, hanem mert a kanál, amivel kimerted, már forgott. Ha az univerzum forog, akkor ez lehet a múlt egy lenyomata, de nem a mi múltunké, hanem egy másik világé, egy másik rendszeré, amely valahogy beleforgatta a mi világunkat. És ebben a pillanatban a fizika átlép a misztikum határára, de csak azért, hogy új terepet szántson. Szóval, ha a világegyetem valóban forog,
Nem csak úgy helyileg, mint egy kis bolygó, hanem ténylegesen egészen az alapjaitól, akkor fel kell tennünk a következő kérdést. Mit mond erről a fekete lyukak fizikája? Lehetséges, hogy a forgás kulcs a keletkezésünkhöz? Miért fontos a perdület egy fekete lyukban? Ha valamit érdemes komolyan venni a fekete lyukakkal kapcsolatban, az az, hogy ők bizony nem felejtenek. Legalábbis valamit mindig megtartanak abból, amit elnyellek. Ez az univerzum egyik legnagyobb paradoxona. Úgy tűnik, szinte minden információ eltűnik egy fekete lyukban, kivéve néhány meglepő kivételt. És ezek között az egyik legfontosabb a perdület. A fizika nyelvén ezt úgy mondjuk, egy fekete lyuk 3 dolgot őriz meg a bentiekből. A tömeget, a töltést és a perdületet. Ennyi. Ha egy csillag összeomlik és fekete lyukká válik, a részletek, milyen típusú atomok voltak benne, milyen volt a mágneses tere, hogyan viselkedett a felszíne, mind elvesznek, de a tömege és a forgása nem. Azok tovább élnek és alakítják a fekete lyuk tulajdonságait. Ez olyan, mint amikor kidobsz valamit egy örvénybe. Nem látod többé, mi volt az, de az örvény forgása erősebb lett tőle. A hatása megmarad. És itt jön a trükk. Ha az univerzumunk egy fekete lyuk belsejében jött létre, akkor a benne lévő perdület, vagyis a világegyetem globális forgása akár örökölt tulajdonság is lehet. Képzelj el egy hatalmas gázörvényt, ami évmilliárdokkal ezelőtt zuhant be egy másik világ fekete lyukába, forogva. Mint egy galaktikus vízörvény, és amikor ez az örvény eltűnt a fekete lyukban, a forgása továbbment, de nem úgy, mint egy hang vagy fény, hanem a téridő szerkezetében, a legmélyebb alaprétegben. És ha a fekete lyuk másik oldalán, ahogyan azt Einstein egyenletei nem zárják ki, egy új téridő nyílik, akkor ez a téridő azzal a forgással fog megszületni, amit az anyavilága belevitt. És mi van, ha ez a téridő mi vagyunk? Ez nem valami költői hasonlat, hanem nagyon is reális fizikai lehetőség. Az általános relativitás azt mondja, egy fekete lyuk belsejében az idő és a tér szerepet cserélhet. Ami kint tér, az bent idővé válik. És amit mi tágulásként érzékelünk, a világegyetem egyre gyorsuló növekedését, az ott lehet pusztán a belül zajló idő. Micsoda perspektívaváltás? És ha ez igaz, akkor az a kismértékű, de statisztikailag jelentős forgás, amit a galaxisokban látunk, az lehet a fekete lyuk ősi öröksége. Egyfajta kozmikus új lenyomat. Nem önálló jelenség, hanem egy visszhang. Egy másik világ múltjának kódolt emléke. A perdület tehát több, mint egy fizikai mennyiség. Egy fekete lyukban ez az egyik utolsó nyoma annak, hogy mi volt előtte. A történelem, ami nem szavakban, hanem forgásban íródik tovább. És ha az univerzumunk valóban ilyen örökölt mozgással bír, akkor talán nem is született, hanem származott, és akkor már csak egyetlen kérdés marad. Mi van a túloldalon? És kik vagy mik néznek ránk onnan úgy, ahogyan mi nézzünk a fekete lyukak mélyére? Lehet, hogy mi vagyunk a másik oldalon? A fekete lyukakról szóló elméletekben van valami különösen izgalmas. Valami, ami mindig túlmutat azon, amit elsőre látunk. Az ember hajlamos úgy képzelni a fekete lyukat, mint egy falat, amin túl már nincs semmi. Egy kozmikus börtönt, ami elnyel és bezár. De Einstein és a relativitás elmélet nem így gondolkodik. A téridő nem ismer végleges határokat. Inkább hajlik, csavarodik, és néha újra kezdődik. Ha a matematikát végigvezetjük a fekete lyuk belsején, nem egy pontban végződő pályát kapunk, hanem egy új téridő szerkezetet a másik oldalon. Olyan ez, mint egy kapu, egy alagút, amin át egy új világba érkezünk. Nem szó szerint, nem mint utazók egy űrhajóban, hanem úgy, hogy az egész világegyetem ott jön létre. Ez a másik oldal lehet maga az új kozmosz. És akkor jöjjön a nagy kérdés, amitől tényleg eláll a lélegzet. Mi van, ha a mi univerzumunk az egyik ilyen másik oldal? Képzeld el, valahol, valamikor egy hatalmas csillag, vagy talán egy egész galaxis összeomlott. A sűrűség nőtt, az idő lelassult, a gravitáció győzött.
Egy fekete lyuk született, és a belsejében, az eseményhorizonton túl valami elkezdődött, nem a semmiből, hanem abból az anyagból és mozgásból, ami oda bezuhant. Az ottani múltból lett a mi jelenünk. Ha ez így van, akkor a mi táguló világegyetemünk nem egy elszigetelt kezdőpontból indult, nem egy magányos nagy bummal, hanem egy téridő folytonosság részeként. Egy kozmikus öröklésben születtünk, amely nem csak tömeget és energiát, de talán struktúrát, rendet és forgást is átvitt. Ez megmagyarázhatná, miért van látszólagos irányultság az univerzumban, miért mutat valamiféle globális perdület. Mert a születésünk nem a nullából jött, hanem egy másik világ valamiéből. Olyan ez, mint amikor egy örvény nyomán egy új örvény születik. Nem pontosan ugyanaz, de tovább viszi a mozgást, a mintát, a ritmust. És itt állunk mi emberek, egy galaxis szélén, egy bolygón, ami éppen jó helyen van ahhoz, hogy feltehesse a kérdést, hol vagyunk valójában. Egy világegyetemben, vagy egy fekete lyuk belsejében, ami egy másik világ történelmének új fejezete. Ez nem csupán elméleti elmélkedés. Ez egy lehetőség arra, hogy másképp nézzünk a valóságra. Hogy felismerjük, az univerzum nem csak egy térkép nélküli tágulás, hanem talán egy emlék, egy folyamat, egy összekapcsolt lánc egy nálunk sokkal nagyobb kozmikus történetben. Ha így van, akkor minden egyes csillag, minden forgó galaxis nem csak a mostunkat mutatja, hanem egy múltbéli világ utóhatását is. Egy forgást, ami valaha elindult, és bennünk forog tovább. Miért izgalmas ez az ötlet, még ha nem is bizonyított? Mert ez nem csak tudomány, ez kozmikus költészet. Tudod, a tudományban nem mindig az a legfontosabb, hogy azonnal bizonyítsunk valamit. Néha a legnagyobb ugrások nem abból születnek, amit biztosan tudunk, hanem abból, amit merünk megkérdezni. És ez az ötlet, hogy az univerzumunk egy fekete lyuk belsejében lehet, pont ilyen. Egy bátor, merész, talán őrült kérdés, de épp ezért olyan hihetetlenül értékes. Nézzük reálisan, nincs még elég adat. A galaxisok forgási irányának vizsgálata eddig csak néhány száz példányon alapul, miközben több 100 milliárd galaxis létezik. Az irányultság statisztikai eltérései lehetnek véletlenek is, optikai torzításból fakadó hibák, vagy egyszerűen adatfeldolgozási egyenetlenségek. A minta kicsi, a hiba nagy, az óvatosság kötelező. És mégis ott motoszkál bennünk ez a gondolat. Mert van valami zavaróan pontos a számokban. Van valami gyanús abban, hogy a világegyetem sűrűsége, mérete és szerkezete pontosan megfelelne egy fekete lyuk belsejének. És hogy az egész kezdete, amit mi nagy bumnak hívunk, akár egy másik világ végpontja is lehetne. Ez a gondolat egyfajta intellektuális gravitációval bír. Vonzza az elmét, és ez nem véletlen. A jó ötletek ilyenek. Nem bizonyítottak, de nem hagynak nyugodni. A tudományban az egyik legszebb dolog az, hogy enged kételyeket élni. Nem félünk attól, hogy azt mondjuk, még nem tudjuk. Nem zavar, ha egy elmélet nem tökéletes. Sőt, ez az, ami előrébb visz. A fizika történetét újra és újra olyan gondolatok vitték előre, amelyek kezdetben őrültségnek tűntek. Hogy az idő relatív, hogy a fényrészecske is hullám is, hogy a tér görbülhet. És most itt egy újabb gondolat, hogy az univerzumunk maga is csak egy belső tér, egy nagyobb valóság buboréka. Akár igaz, akár nem, ez az elmélet kérdezése ösztönöz. Rámutat arra, hogy mennyire keveset tudunk még a téridő valódi természetéről. Arra késztet minket, hogy más szemszögből nézzünk a világegyetemre. Ne mint egy dobozra, amiben vagyunk, hanem mint egy történetre, aminek talán csak az egyik fejezete vagyunk. És ez talán a legfontosabb. Ez a gondolat nem bezár, hanem megnyit. Ahelyett, hogy véget vetne a kérdéseknek, újakat szül. Ahelyett, hogy lezárna egy ajtót, kinyit 10-et. Szóval igen, lehet, hogy az univerzum nem egy fekete lyuk belseje, de az is lehet, hogy mégis. És ha így van, akkor nem csak térben és időben vagyunk egy csodálatos utazáson,
hanem egy olyan történet részesei, amely sokkal nagyobb nálunk, sokkal régebbi, és talán soha nem ér véget. És épp ettől lesz igazán szép. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi gondolatkísérletben. Hogy az univerzumunk valóban egy fekete lyuk belsejében van-e, azt egyelőre nem tudjuk biztosan, de az biztos, hogy az ilyen kérdések visznek minket előrébb. Mert amíg kérdezünk, addig értünk, addig gondolkodunk, addig élünk igazán emberként. Van véleményed, gondolatod, kételyed, vagy akár csak egy furcsa asszociációd a hallottakkal kapcsolatban, kérlek írd meg kommentben. Kíváncsi vagyok, te hogy látod ezt a kozmikus rejtélyt? Beszélgessünk róla. Ha szeretnél mélyebben belemerülni ezekbe a témákba, vagy támogatnád a munkám, akkor nézd meg a csatornatagság lehetőségét is. Külön extra tartalmakkal és közösségi előnyökkel vár minden tudásra éhes felfedezőt. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha nem akarsz lemaradni a következő videókról, kattints a kis harang ikonra is. Így mindig elsőként értesülsz az új részekről. És persze, ha tetszett ez a kalandozás, nézz körül a többi videó között is. Biztosan találsz még olyat, ami tovább gondolkodtat, inspirál vagy meglep. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!